Sziasztok! A mai videóban ezt a csodálatos kis gyertyatartót fogjuk elkészíteni. Ha úgy gondolod, hogy tetszik és szeretnéd megcsinálni, akkor gyere és tarts velem! Kezdjünk is hozzá, amire szükségünk lesz, az egy piros színű fonál, és én hoztam hozzá díszítésnek a szélére egy ilyen vékony fonalat, ezt majd duplával fogom horgolni, és ez pedig egy kicsit ilyen csillámos, ettől még szebb lesz az egész. Varázsgyűrűvel fogjuk kezdeni az egészet. A varázsgyűrűben pedig 16 darab egyrehajtásos pálcát fogunk készíteni, de már is mutatom, hogy hogyan, egy picit ránagyítok. Szóval a varázsgyűrű folyamata szokásos, az ujjamra tekerem a fonalat, ide teszek egy hurkot, és már rögtön jön is rá az egy darab láncszemszerűség, amivel leszorítjuk úgymond ezt az egészet, és mindenképp ki kell boncolni a fonalat a lukból, hogy egyenesen álljon, és ezt próbáljátok ki, hogyha tudjátok húzni, akkor már tökéletes. Miután megvan az egy darab láncszem, még emelek felfelé kettőt, 1-2, és ezután ugyanebbe a körbe készíteni fogok még 15 darab egyrehajtásos pálcát. 1, 2, ja igen, és ezt elfelejtettem mondani, hogy egy 2 mm-es horgolótűvel fogom ezt készíteni. 3, 4, 5, összesen 16 darab egyrehajtásos pálcának kell lenni. Jó, végéhez értem a 16 darab egyrehajtásos pálcának, és most ez a csík, ami itt van, és ez a fonál darab, ezzel meg kell próbálnunk teljesen behúzni. Nem fogjátok tudni, ugyanis a 16 darab egyrehajtásos pálca az már annyira vastag, hogy valószínű, hogy itt keletkezni fog nektek is egy ilyen lukszerűség. Jó, most összekapcsolom az 1-2-3. láncszembe az elejét a hátuljával. Egy kúszószemmel fogom összehúzni. Most pedig ez volt az első sorunk, 16 darab egyrehajtásos pálcával kell, hogy befejeződjön. Most emelek felfelé megint 3 darab láncszemet, ez lesz a második sor, minden szembe duplát fogok készíteni, vagyis itt a végén 32 darab egyrehajtásos pálcánknak kell lennie. A 3 darab láncszem az 1 darab egyrehajtásosnak felel meg, és azzal, hogy ezt leduplázzuk, ide a tőbe kell készítenem még 1 darab egyrehajtásos pálcát. Kicsit inkább így a hátam mögé, de oda be ugyanabba a tőbe. És ezután folytatjuk tovább, és megyünk minden egyes láncszembe, és készíteni fogunk dupla egyrehajtásos pálcát, összesen 32 darabnak kell lenni. 4, 5, 6, és így tovább. Összesen mindegyikbe duplát teszek, mint látjátok az összes láncszembe. Elkészültem a sorral, most összesen 32 darab rövid pálcának kell lenni, vagyis egyrehajtásos pálcának kell lenni. Nagyon fontos, hogy számoljátok meg, hogy biztosan 32 darab legyen. Összekötöm az elejét a hátuljával, úgy szintén ezzel a láncszemmel, ahol ugye a 3. láncszemmel fogom összekötni, az elejét a hátuljába húzom egy kúszószemmel. És most ezután érdemes elővennetek a mécsest, mert ez lesz az a rész, amire rátesszük. Meg kell fordítani, nekem most egy elektromos mécsesem van, meg kell fordítani, és meg kell nézni, hogyha ezt ráhelyezem, akkor a perem rész az teljesen rásimul, és rásimul. Teljesen egységesen rásimul a külsejére. Most ismét egyrehajtásos pálcákkal fogunk tovább menni, de elkezdjük elkészíteni magát azt a tároló részt, amiben bele fog kerülni majd ez a mécses. 3 darab láncszemet horgolok felfelé, és azt ugye nem felejtjük el, a második sor végén összesen 32 darab rövid pálcával végeztünk, vagy egyrehajtásos pálcával, bocsánat. És most pedig ugyanúgy egyrehajtásos pálcákat fogunk készíteni, de a külső szembe. Teszek egy hurkot a tűre, itt ez már elkészült, ezt békén hagyom, és meg fogom felezni a fonatomat. Ugye normál esetben mindig a 2-be egyszerre horgolunk itt. Most mi ezt a 2-t ketté fogjuk venni. Beleteszem, és itt csak a felét fogom felhasználni. És ugyanúgy folytatjuk tovább, csinálunk egy sima egyrehajtásos pálcát, de a fél lukba. Látjátok, ez a fele itt megmaradt,
ebbe pedig elkészül. Minden szembe egy darab egyráhajtásos pálca fog készülni, ami azt jelenti, hogy ennek a sornak a végén úgy szintén 32 darab egyráhajtásos pálcával fogjuk befejezni a sort. Minden egyes szembe 32 darab, vagy egy darabot teszünk. Végére értem a sornak, jelenleg így nézünk ki. Elkészült a gyertyának az a része, amiben majd a mécsest fogjuk rakni, emelünk felfelé 3 darab láncszemet, vagyis hát megkeressük a harmadik láncszemet, és összekapcsoljuk az elejét úgy szintén a hátuljával. Így. És most pedig elővesszük a színt, most ezt én itt el fogom vágni. Jó. És jön ide ebből dupla díszítő sor. Persze ez természetesen nem muszáj nektek, ezt csak én azért csinálom, hogy ezzel kicsit még egy picikét különlegesebbé tegyem ezt a kis gyertyatartót. Szóval teszek egy hurkot a tűre, most ugye duplájával van, még így is iszonyatosan vékony, de jobb belehorgolni, mert talán fel tudja venni ezt a vastagságot. Szóval belemegyek ide, mondjuk egy lukkal arrébb, hogy ne közvetlenül ott legyen, és elkezdek ráhorgolni egy sima, egyszerű, rövid pálcát. És teszek még egy láncszemet, mert ide nem fogok tudni rövid pálcát rakni méghozzá azért, mert az nem lesz látható. Ezért én most félpálcákat fogok ide horgolni. Szóval teszek egy hurkot a tűre, belemegyek, és áthúzom, mint hogyha egy ráhajtásos pálca lenne, de ezt a 3-at én egyszer áthurkolom. És így megyek tovább megint. Jó, és megint. És most ide teszünk egy díszítést. Én készítek ide egy pikót a harmadik láncszem után. 3 láncszemet emelek felfelé, és visszahurkolom egy pikóba. Oké, mehetünk tovább. Megint 3 darab láncszem. 1, 2, 3, és teszünk megint egy pikót. 1, 2, 3, és visszahurkolok. Rendben, megint megyünk tovább. 1, jó, és így folytatom egészen a sor végéig. Vissza fogok jönni a sor vége előtt, mert valószínű, hogy nem lesz elegendő a láncszemünk, de megmutatom, hogy miért, mert itt fogjuk majd befejezni a végén. Ide értem a végéhez. Ennek, ha minden jól megy, úgy kell kijönnie, hogy maradt összesen 2 darab láncszemünk. De ugye ezt most én itt nem szeretném behorgolni, mert akkor értelmét veszti ez a minta. Úgyhogy én most ide teszek 1 darab rövid pálcát, és mivel itt 2 volt, ezért ezeket így csak összekapcsolom. Egy picikét lehet, hogy szűkebb lesz a mintátok, de attól függetlenül jól ki fog jönni ez a díszrész rajta. És most meg is nézzük, hogy hogyan nézünk ki együtt. Összekötöm itt az elejét a hátuljával, és ezt én is le is vágom, hogy ne zavarjon. Így. Videóban tudom, nagyon csillog-villog, nem a legjobb látvány így, de majd a végeredmény szép lesz. Jó, ezt kell majd még jó erősen beszorítani, amennyire csak lehet. Hoztam közben egy másik mécsest, mert azzal nem volt igazán a legjobb, és túlságosan széles is volt neki. Úgyhogy én most ezt ezzel a mécsessel fogom megoldani, és én már bepróbáltam, és tudom, hogy tökéletesen beleillik. Úgyhogy így fog kinézni. Látható ezekkel a kis picike, én koronáknak szoktam hívni ezeket a, igen, homokkal van díszítve. Szóval ez így lesz ez a felső része. De nagyon kis kellemes látvány, nagyon-nagyon szép. És most próbáljuk meg megoldani a külső keretét. Ezt a részt majd ki fogjuk keményíteni. A keményítés is úgy fog történni, hogy amikor beleteszitek a keményítőbe, ezt mindenképp rá kell rakni, mert ez fog nektek abban segíteni, hogy ne essen majd össze. És akkor utána csak egyszerűen rá kell éleszteni, és készen is van.
Most újra visszatérünk a piros színű fonalunkhoz, mert elkezdjük megcsinálni a perem részét. Teszek egy hurkot a tűre, megpróbálok minél kisebbet, és ezután visszahurkolok. Ugye itt van nekünk ez a gyönyörű, szépen látható peremrész. És most én ebbe vissza fogok jönni, de mindenképp az a lényeges, hogy úgy kell visszajönnötök, hogy maga ez a rész, ez felétek álljon, és ez a másik oldalrész, ez pedig arra kifelé álljon. Rácsatlakozom egy sima, egyszerű kúszószemmel, így, áthúzom az egyik szálat a másikon, így, és emelek felfelé 3 darab láncszemet. 1, 2, 3, ez lesz a kezdőszemünk, és innentől kezdve ezekbe a hurkókba fogok, a külső hurkókba fogok végig dolgozni. És ez úgy lesz a menet, hogy az egyik szembe szimplát fogok csinálni, egy ráhajtásos pálca marad ugyanúgy, ahogy eddig, a másikba pedig dupla jön. Ide egy dupla szál jön. Aztán megint jön egy szimpla a mellette lévőbe, és megint jön egy dupla az utána lévőbe. 1 és 2. Megint jön egy szimpla, és a következőbe pedig dupla, és így haladunk egészen a sor végéig, amíg véget nem érünk ide. Jó, végére értem a sornak, most fogom és összekötöm az elejét a hátuljával. Ezzel véget ért az 1, 2, harmadik sor. Összesen 48 darab egyráhajtásos pálcának kell lenni a sor végére. Jó, és most elkezdjük kialakítani magát az ágaknak a mintázatát. Első körben felfelé fogok horgolni 4 darab láncszemet, 1, 2, 3, 4, majd itt rátekerek egyszer, ráhajtok egyszer a pálcára, és megkeresem ezen a mintán az 1, 2, harmadik láncszemet. Szóval az 1, 2, harmadik láncszemet, és ide fogok készíteni egy darab egyráhajtásos pálcát. 1, 2. Majd ezután emelek felfelé 5 darab láncszemet, 1, 2, 3, 4, 5, és ugyanebbe a lukba vissza fogom hurkolni egy ráhajtásos pálcával. 1, 2. Ezután megint jön 4 darab láncszem, 1, 2, 3, 4, megint 1, 2, 3 darab láncszemet fogok leszámolni, 1, 2, 3, és a harmadik láncszembe de behurkolom. Ezután jön megint 4 láncszem fölfelé, 1, 2, 3, 4, lent megkeresem a harmadik láncszemet, 1, 2, 3, ide készítek egy darab egyráhajtásos pálcát. Jön megint felfelé 5 darab láncszem, 1, 2, 3, 4, 5, majd egy ráhajtásossal ismét visszahurkolok ugyanebbe a lukba. Jön megint 4 láncszem, 1, 2, 3, 4, majd megkeresem megint az 1, 2, harmadik láncemet, és lehurkolom ide. Így fogok körbe menni teljesen körül a minta körül. Végére értem a sornak, és itt a legvégén, hogy ne jegyetek meg, azért gondoltam, hogy azért ezt megmutatnám, hogy én hogy fejezem be. Szóval 3 darab láncszem van itt a sor emelésnél, és ugye itt alul is 3 darab láncszemünk van, ez teljesen tökéletes. Ezt a 3 láncszemet egyszerűen fogom, és ide a kezdeti pontban lévő 3 láncszem aljához le fogom hurkolni. És ezzel fogom befejezni lényegében ezt a mintadarabot. Most azért húzom ki, hogy lássátok, ennek így kell kinéznie. Összesen 2, 4, 6 és 8 darabnak kell lennie ennek a mintának így körkörösen. És most kezdjük el feltölteni ezeket a részeket itt. Ezt pedig úgy fogjuk csinálni, hogy először ebbe a kis picike részbe fogunk dolgozni. Először csinálunk egy sima rövid pálcát, majd ráhajtok egyszer a tűre, és ugyanebbe a részbe készítek egy fél egyráhajtásos pálcát, és ugyanebbe a részbe készítek egy darab egyráhajtásos pálcát. Jaj.
így. Ezután átértem erre a részre, nem lesz közte semmilyen ugrásrész, semmi, egyszerűen átmegyek ide, és innentől elkezdve ebbe a nagyobb lukba elkezdek 11 darab egyrehajtásos pálcát elkészíteni. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 és 11. Majd ugyanazt, amit erre az oldalra elkészítettem, ugyanezt fogom erre az oldalra is csak visszafelé. Szóval az azt jelenti, hogy egy darab egyrehajtásos pálcát készítek ide, ezt már ebbe a lukba, majd jön egy fél pálca, ugyanebbe a lukba, és a végén pedig jön egy darab egyrehajtásos pálca, ugyanebbe a lukba. És a legvégén pedig ide, középre le fogok hurkolni egy kúszószemmel. Ezt a folyamatot fogom ismételni minden egyes szembe. Ugyanúgy, ahogy kezdtem, egy rövid pálca, egy fél pálca, és egy darab egyrehajtásos pálca. Majd jön megint 11, egy darab egyrehajtásos. Ezután jön megint 11 darab egyrehajtásos középre, és majd visszafelé egy egyrehajtásos, egy fél pálca, rövid pálca és egy kúszószem. Ezt elkészítem körbe, és utána jövök vissza az utolsó sorral. Végére értem a sornak, most pedig összekapcsolom az elejét a hátuljával, de én most ide fogok belekapcsolni. Ebbe a láncszembe fogom egy kúszószemmel leszorítani ezt az utolsó részt. És most pedig elkezdjük feldíszíteni ezeket a szirmokat, nevezzük sziromnak, vagy nem tudom, hópehely szárakat. Itt kezdünk alulról, ugye itt jól látszik, hogy hol volt a befejező rész, és én most ide készíteni fogok 3 darab rövid pálcát. 1, 2 és 3. A negyedik pálcába tenni fogok egy kúszószemet, így, kúszószem, és emelek felfelé 3 darab láncszemet. Ezzel úgymond kialakítunk neki egy ilyen kis csúcsrészt, és ugyanide visszahurkolom rövid pálcával. Majd ezután megyek felfelé megint 1, 2, 3 rövid pálcát, a negyediket egy kúszószemmel fogom levékonyítani. És ide megint ugyanazt fogom csinálni, 1, 2, 3 darab rövid pálcát emelek felfelé, és ezt ugyanide lentre leszúrom. Majd emelek felfelé 5 darab rövid pálcát, vagy láncemet, 2, 3, 4, 5 darab láncem, és ezt meg ide középre szúrom le. Egy kúszószemmel. Ezután megint emelek felfelé 3-at, 2, 3, és ezt a mellette lévőbe fogom lerakni, egy kúszószemmel úgy szintén. Ezután megyek lefelé még 3 darab rövid pálcát, 1, 2, 3, a negyediket úgy szintén elkúszom, és emelek felfelé 3-at. Majd visszajövök ide egy rövid pálcával. És a végéig lemegyek rövid pálcákkal. 1, 2, 3, és a negyedik lent van a sarokban. 4. Így. És ezzel elkészült ez a pici rész, és ezeket egyesével, lépésről lépésre mindet így fogom kidíszíteni. Átmegyek a túloldalra, folytatólagosan, itt kezdem rögtön az első láncszemnél, 1, 2, 3 láncszem, vagy 3 rövid pálca, a negyedikbe kúszok. 3-at emelek fel, 1, 2, 3, és visszamegyek egy rövid pálcával. Majd ismét megyek fel 3-at, 1, 2, 3, a negyediket elkúszom,
és emelek felfelé 3-at, és ugyanide visszahurkolok. Emelek 5-öt, 1, 2, 3, 4, 5, a mellette lévőbe lehurkolom egy húszóval. Ezután megint emelek felfelé 3-at, 1, 2, 3, és a mellette lévő lukba egy húszóval lehurkolom. És jön megint 3 darab rövid pálca. 1, 2, 3, és a negyedikbe kúszok. És jön felfelé 1, 2, 3, visszahurkolok ugyanide. És így haladok végig körbe teljesen az összes ilyen kis részen, és amikor ezzel teljesen meg vagyok, akkor lényegében el fog készülni a mintánk. Most én ezt így körbehorgolom, és utána jövök vissza. A végére értem a horgolásnak, mint láthatjátok, közben ki is keményítettem, mert gondoltam így egyszerűbb. Szóval itt azt hiszem, itt kapcsoltam össze, és igazából ennyi volt, hogy folyamatosan körbe megyek, és keményítésnél arra pedig nagyon figyeljetek oda, hogy ott vannak ezek a kiálló részek, ezen a két oldalon a kiálló rész az érjen össze, úgy kell keményíteni, és attól ne ijedjetek meg, hogyha hullámos lesz, teljesen simára, egyenesre ki lehet az egészet egyenesíteni, és utána egyszerűen csak beletesszük a szép mécses tartót, érdemes esetleg piros csillámosat belerakni, az úgy jól mutat együtt a kontraszt, és igazából ennyi. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, ennyi lett volna ez a mai videó. Ha úgy gondolod, hogy tetszik, akkor légy szíves, küldj egy lájkot, vagy nyomj egy lájkot, oszd meg másokkal, és hagyj egy kommentet, hogyha van kedved hozzá, szívesen válaszolok. Hogyha pedig úgy gondolod, hogy szeretnél továbbra is velünk tartani, és érdekelnek a tartalmak, akkor kérlek kövess be, mert minden nap hozni fogok újabb és újabb tartalmakat. Köszönöm, hogy itt voltatok még egyszer, további szép adventet kívánok mindenkinek, szép készülődést, és kellemes szép napot, sziasztok!